Bokorba, bokorba, bokorba! Granat! Sziasztok, kingek! Miután múltkor egy szuper jó játékon voltunk Szentendrén, most megnéztük Pest megye egy másik, kevésbé népszerű airsoft pályáját, a Tököli repteret. Egy csomószor szerveznek ide különféle szervezők ilyen-olyan játékokat, de gyakran látom, hogy ezekre csupán nagyon kis létszám jön el, sőt, van, hogy az itteni játékok teljesen el is maradnak, mert nem jön össze még a minimum létszám sem. Most Goldman szervezett Tökölre egy gyakorlónak nevezett airsoft eseményt, de összességében ez valahogy sokkal többé és jobbá sikerült egy úgymond átlagos gyakorlójátéknál. Tartó fél ránk fordulni és lelőni. Amennyiben ez sikerül neki, abban az esetben mi... Rock and roll. Ezt a megoldást más szervezőknek is tudom javasolni. Nem hogy a hátsó sorban, de szerintem még a szomszéd faluban is hallottuk az eligazítást. Kétféle játékmódot toltunk végig. Az elsőn beíró pontokat kellett foglalnunk és tartanunk, a másodikon pedig rakétákat kellett kilőnünk. Nem fogok hazudni, mindkét játékon csúnyán kikaptunk, az ellenfél csapata egyszerűen sokkal jobb volt nálunk. Az első körben alig tudtunk kijönni a visszaállópontról, 5 perccel játékindítás után már ott harcoltunk a bázisunktól alig 50 méterre található szemétlerakónál. Tüzelnek bentről! Bent kontakt! Egy meghalt! Ott is vannak. Na jó. Megvolt! Megvolt! Granát! Megvolt! Megvolt! Mindettől függetlenül ez egyébként egy elképesztően feelinges játék lett, amiben teljesen bele tudtuk magunkat úgy is élni, hogy nem volt semmilyen hardcore millszímelés, de még igazából komolyabb oldalirányítás sem. Ennek szerintem alapvetően két oka volt. Egyrészt rengeteg sokan voltak, ami ennek a pályának kifejezetten az előnyére vált, másrészt pedig fantasztikusan jó voltak elrendezve a visszaállópontok. Az egyik a szokásos pici sárga épület volt a játék alsó sarkában, a másik váp viszont nem a felső, elalakú épület északi részében volt, hanem a parkoló melletti irányítótorony alatt. Miért volt ez így jó? Azért, mert nem csak a pálya közepén lévő gumiabroncsokra és az azok melletti elfoglalhatatlanul hosszú épületekre koncentrálódott a harc, hanem bejátszottuk az egész pályát, beleértve a nyugati Jinjában található épületes részt is. Így egy igazán pörgős, városi harcos történet alakult ki a dologból. Figyelj! Jó. 4-en jönnek! Nem, hát nyilván nem. Egy szerintem megadta. Apucsám! Az első néhány halál után gyorsan beláttuk, hogy nincs sok értelme a központi részeken támadni, inkább a Jinján át északnyugati irányból próbáltunk hátba kerülni az ellenfelet. Nagy szerencsénkre találtunk itt is egy céltárgyat, az ellenséges felderítők azonban gyorsan kiszúrták a jelenlétünket. Ellenség.
Hát srácok, itt összesen legalább 4 raj nekijött az épületünknek. Minden irányból támadtak. Jöttek északkeletről, délkeletről, de még valahogy nyugatról is. Többször is nagyon közel kerültek az épületünkhöz, sőt, egyszer be is törtek. Egyedül úgy tudtuk őket lefogni, hogy ketten átsurantunk a szembeépület oldalába. Azt kell tudni itt az épületekről, hogy egy csomó nem átjárható, vagyis vannak olyan szobák, melyek csak az épületünk kívülről tudsz megközelíteni. Ez most igazából hatalmas előnyünkre szolgált. A szembeépület nagy részében az ellenfél volt, de az utolsó, különálló szobában ott voltunk ketten, és az ellenfélnek erről fogalma sem volt. Fasz vannak. Örülök neki! Jó van, én meg piros vagyok. Oké, szép. Megadta? Valahogy egy jó fél órát tartottuk ezt a beírópontot, mire lefújták az első kört, ezzel 2 pontot szereztünk. Ez talán arra volt elég, hogy legalább nem vertek minket teljesen nullára. Biztos feltűnt nektek, hogy többször is láthatólag teljesen indokolatlanul elhagyom az épület nyújtotta fedezéket, illetve vegyes lövéssel lövöldözök RPK-vel, ami épp egy golyószóró legnagyobb előnyét veszi el. Ennek az volt az oka, hogy a játékszabály explicit tiltotta a sorozatlövést, épületből kifele és befele egyaránt, úgyhogy az első kör után igazából világossá is vált, hogy ezen a játékon nem sok értelme van egy golyószórónak. A szünetben ehhez mérten átfegyvereztük magunkat. A második kör talán egy fokkal jobban sikerült, gyorsan bevágtuk magunkat a pálya keleti és nyugati oldalát elválasztó hosszú épület mellé. Ez körülbelül arra volt jó, hogy letartottuk a pálya nyugati részét, legalábbis átmenetileg. Itt vannak, fogod? Aha, látom. Egy meghalt. Ott jönnek, figyelj! Szárazunk kell. Gyere! Jó, az is. Szép volt. Az ellenfél néhány támadó raját visszavertük, de az épületbe nem tudtunk behatolni, ismét hátulról próbálkoztunk, ez a szektor gyengébben volt védett. Itt összefutottunk Sue-val, aki segített kipucolni nekünk pár épületet. Szia, Szú, Mizu! Megmedikelem az emberemet, menjél csak játszani nyugodtan. Nagyon rendes vagy, köszönöm szépen. Szép volt. Passz. Itt egy láda. Júj! Kintről. Meghalt. Itt igazából egész sokáig sikerült eljutni, tűz alá tudtuk venni az ellenfelet a rakétaindító platform körül. De aztán, szó szerint minden irányból ránk jöttek, mozdulni se tudtunk. Hömpölyögtek be az összes ajtón, ablakon. Nem húztuk sokáig. Megvolt.
Véletlenül sem akarok egy Airsoft játékot bármilyen valóságos katonai konfliktushoz hasonlítani, úgyhogy csak annyit mondok, hogy a komor, saras időjárás, a romos épületek körülvívott kis létszámú gyalogsági ütközetek és lövészárok rohamok elképesztően autentikus hangulatot teremtettek. Ez a játék szerintem jó példája annak, hogy érdemes tökölön játékot szervezni, külön köszönjük a szervezőknek a nagy várható létszám miatt tett extra erőfeszítést. Ha tetszett ez a videó, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornánkra. Rendszeresen jelentkezünk gameplay videók mellett hasznos információkkal és tutoriálokkal is. Tartsatok velünk a jövőben is!